Slenderbrand vagyok, és ez itt a mi, nem tudom mi ez, ja, ez kikixelem. Ez itt a Happy Wheels. Ennyi Happy Wheels. Kezdjük is mindjárt az első pályát. Tehát egy kicsit kéne halkítani. Lehet, hogy kellene. Ezt jaj, lehalkítjuk. Igen. Jó van, hát ez szegény két. Vele gond van. Nem. Mi történik? Restart low. Most miért kezdem újra? Na szóval hát akkor újra kezdtük, nem tudom miért. Na menjünk. Hoppá. Hoppá. Jobb. Na hát el nem tudunk felugrani. De felugrunk. Menjünk. Ja, ezek a izés dobozok. Ma játszottam ezzel, végigvittem nem vittem végig a pályát. Na, gyerünk. Itt nem tudok leesni. Ó, gyerünk, vigyél! Időben utazunk az időben. Bam, júj. Ez egy ilyen... Ó, az, hogy átmentem rajta. Ezt itt meg... Hoppa! Hát ez így járt az a kis fiú. Jó, lehet, hogy lány. Nem tudom, nem. Menjünk el teljesen. Opa, ne. Bocsi. Nem véletlen volt. Vagy lehet, hogy nem tudom. De véletlen volt, menjünk be ebbe a barlangba. Hát, hogy tényleg tovább jutott víz. Menjünk forráson át. Na, most jön az a nehéz rész. Ja, hát nem így kellett volna. Így. Na gyerünk, kapd el azt a valami a fart. Gyerünk, kapaszkodj meg benne, gyerünk. Hát ez jó. Timb, föl, gyerünk, tedd fel a kezed. Gyerünk, kapd el. Gyerünk, kapd el. Jaj, azaz, elkaptuk, menjünk. Azaz megyünk, hurrá! Na, gyerünk már. Gyerünk, hurrá! Vigyázz, menj gyorsan. Azt fölszúrtunk kettőt is. Az is fölteljesen is. És... Megvan az első pálya, nagyon jó. Na, gyerünk. Ne. Gyerünk. Menjünk a trakival. Gyerünk. Hoppa, ne, menj innen. Csöves. Miért repültek? Ne, én még megyek. Nyertem. Nem? Na? Nyertem. Nem nyertem most? Végül is nyertem. Na hát, hogyha nem nyertünk. Én most ezt úgy számítom, hogy nyertünk. Jaj! Hát én ezt úgy számítom, hogy nyertem. Na, ez jöjjön. Gyerünk. Bicikli. Jaj, mi ez? Ne! Hoppa. Hát szegény gyerek lemarad. Ne. Ez jó volt. Ne. Erre meg lehet menni. Akkor menjünk. És most a holdon vagyunk, úgy látom. Köszike. Így. Ugrás. Hopp. Na.
Ne, dobálja rám a boltát. Jaj! Az ne! Nő. És mi volt a bolt bennem van? Indulj. Gyerünk. Told neki. Gyerünk, ne, mindig itt van. Smiley. Hát ez szívás. És mindegyiket úgy tervezem, hogy mindegyik egyszer meghalok és kész. Majd csak ki tudom vinni, és eddig egyet vittem ki. Első. Na. Júj! Nem hiszem el. Hát ezt... Jót. Na jó, ezt kivisszük ide. Amelyiket szeretem, azt kiviszem kettőször. Talán. Paf. Ja. Hoppá. Gyerünk, ugorjunk át, valahogy átugrunk azért is. Hopp. Bocsika. Hogy megzavartam az ünnepéig. De én sietek. Szerintem én sietek. Júj! Szegény. Hát mindegy, így járt. Paf, paf, paf. Ez akar menni piknikezni. Ne, beszóltam. Gyerünk. Gyerünk, átmegyek. Átmegyek, akkor is átmegyek. Ne, azaz. Gyerünk, egy téglán átmentem már. Vagy mi ez? Szerintem tégla. Nem tégla mondjuk, hanem olyan kő valami. Szóval ez az, megyünk! Juhé! Ez milyen magas a csávó? Királynő! Ha az vagy. Jó csatamező, BAM! Csatamezőn vagyunk. Fúgy! Hjú! Gyerünk, faltörőkos! Jó, leszúrta az embert. Emberkét, hű, csak pacik. Gyerünk. És nem csak egy paci van, hanem egy zebra is. 2 paci, egy zebra. Nem tudok felmenni itt. Na, fölmegyünk akkor is én legalábbis akkor is fölmegyek. Hát épp. Gyerünk. Nem olyan nehéz ez. Na. Én nem tudok felmenni ezen. Ott van. Így. Gyors. Ez az. Uram. Paci. Ott egy paci. Valahogy igen, rá kéne ülnöm arra a lóra. Ha le tudnák menni. Na, láblat. Gyini. Gyerünk. Menjél már. Hurrá, megyünk. Ez mi? Jó, elvisszük. Jaj, bam, és megnyertük, és még kapánk is van. Megérkeztünk. Pokémon Training. Ez jó. Ezzel megyek. Így, a gyerekkel megyek. Takárjunk. Bam. Thunderbolt. Ding. Szerintem hát az itt marad a gyerek. Ne? Oh. Ja, jó az elkamam. Nem kell kész, hogy tekereljek. Tima, jó, Pikachu. Nem Pikachu ez, hanem ez Pokémon valami. Jó, ezt óvatosan kell csinálnunk. Ding! Ne. Oké. Kirobbant. Csak hát én most nem tudok elmenni, mert itt van az a kulla. Ó, de bukfencet. Az igen, az mekkora izé. Hoppa! Na, de szóval nem tudok menni. Nem férek be. Gyerünk, toljuk el az... Thunderbolt. Most én meg eljutom, akik. Áú. Júj, a lábam még megy. Jaj, még mindig megy a lábam. Még mindig megy a lábam. Még.
Gyerünk, gurulj előre. Gurulj el. Na, mindegy, menjünk. Hoppá. Az jó, elhagytuk a sisakunkat. Ne! Jaj, opa. Bang! Gyerünk! Menjünk! Bukfenc! Gyerünk! Meg tudom csinálni ezt a mozdulatot. Na, gyerünk, gyerünk, gyerünk! Egy is jó. Nincs kezem. Leszakadt a kezem. Engedj be, köszike. Hát ez rosszul elkezdte Jigglypuff. De! Hát az gíjálja a fenekét. Gyerünk! Menjünk. Átmegyünk. Ott a lábam. Talán még főzhetetnénk. Ja, az is az én lábam. Nekem még megvannak a lábaim. Jaj. De nagyon kényelmetlen. Gyerek elmaradt. Na mindegy. Így megyünk. Engedj át. Itt az és itt a finál. Finálé. Shadow. Dang. Ez nehéz lesz. Gyerünk, átmegyek, please, engedját. Kösz. Ennyi, bírom még, ez az végig vittük. Oda Pokémon! Next menu. Még tovább. Play now! Gyerünk. Ó, telefon. Mit csinálják vele? Igen, mit csinálják vele? Ó, írogatunk, úgy látom. Gyerünk, most mozdonyvezető vagyok. Vigyázz, jön a vonat! Kisiklott, látom, kolbászos néni vezeti. Hát ezek meg nézik a vonatot. De ez most nem furcsa már, hogy egy vonat megy erre? Gyerünk! Jön a vonat! Vonat! Jaj! Nem! Beragadtunk! Egy vonat beragadt. Szambé! Gyerünk! Egy metró, gyerünk! Gurulunk! Tehát ez szívás. De szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, lájkoljátok. Iratkozzatok fel. Én Slenderman voltam. Sziasztok!